Sziasztok gyerekek! Ez itt a második videóm lenne. Haverom kiszállta az egészből, így már csak én fogom csinálni, meg a haverjaim néha benne lesznek egy pár videóba. Szoszi. Mint a következő videómban Ádám lesz benne a jégsóba és a fahéj kihívásban. Ja. Próbálok most már mindig egyedül videókat feltenni. A mostani videónk a 3 liter tej challenge lesz. Hát nem is szaporítom tovább a szót, vágjunk bele. Első liter. Ja, és van egy órán. És van egy órám rá, igen. Hol kell kezdeni az idő? Fél egy. Te vizető. Úgyse fogod bírni. Ezek szarabbak itt, hát ezt azért kezdem ezzel. Most szerencsé, hogy van bent födör. Igen, a vödör Az... késztelen kéne lenni, mert egyszer már megpróbáltam, de nem sikerült. Mennyi ment le belőle? De meg itt a felé. Ja, hát a film, te vizet inna. Az meg lefogyott az agyam. Hideg? Aha. Ha tetszik a videó, akkor majd nyomjatok rá egy lájkot. Iratkozzatok fel, mert még nagyon kevesen vagytok. Mennyien vannak? Nem tudom. Ezt vágod, hogy neked hétön kapasznak kell lenni. Nem csinálom be. Elfogyott a tej, gyerekek. Felelően Első üveg. belejöntött. Ne, abba hajsz. Gyerekek, fáj a gyomrom. Add meg már ki. Add ide. De ne nagyon. Én csak bele abba. Abba. Gyerekek, már hány ingerem van? Tik trassolod, ne, he. Szárni. Amely ez hülye tartósította. 1,5% zsírtartalmú. 3 perc teltes. 3 perc, egy üveg elment. Megállt a zene. Ah. Bírod? Ha hányni kell, akkor majd hozza a kamerát. De abban nem biztos, hogy abban fogok hányni. Me? Úgyis ki fogod hányni. Megetted a reggelire az izét, pirítós vagy mit. A meleg szendvicset, ketchuppal. Te, akkor is itt egy tejet. Meg joghurtot. Halljád, mit fog szólni hozzá, meg itt a tejet. Direkt azért vette. Hú, mi van ez a... Úgy volt, hogy egy pocsak lement. Anyád, nem áll meg. Fogd meg te.